Üdvözöljük! Az XTB egy világszerte elismert broker cég. Díjmentes kereskedést kínál részvényekkel és ETF-ekkel, akár havi 100 000 eurós határig. Az XTB kiváló értékelést kapott a Trustpilot-on, 4 csillagot az 5-ből, több mint 1000 vélemény alapján. Az ügyfelek dicsérik a felhasználóbarát platformot, a gyors kifizetéseket és a megbízható ügyfélszolgálatot. Ebben a videóban lépésről lépésre megmutatom, hogyan nyithatsz egyszerűen számlát, amelyet a regisztráció során adhatsz meg. Új felhasználóként különféle előnyökhöz jutsz. A mi esetünkben a következő kódot használjuk: STARTXTB. A regisztráció megkezdése előtt készítsd elő az e-mail címedet és a telefonszámodat. Lépés 1. Látogass el a hivatalos weboldalra. Nyisd meg a böngésződet és lépj a www.xtb.com oldalra. Szükség esetén válaszd ki az országodat és a nyelvedet. Lépés 2. Indítsd el a regisztrációt. Kattints a számlanyitása vagy a Create Account gombra a kezdő oldalon. Add meg az e-mail címedet és válaszd ki a lakóhelyed szerinti országot. Figyelmesen olvasd el az XTB feltételeit és erősítsd meg a beleegyezésedet. Lépés 3. Töltsd ki az űrlapot a személyes adataiddal. Név, telefonszám, születési dátum, állampolgárság és nem. Bizonyosodj meg arról, hogy az adatok helyesek. Lépés 4. Add meg a promóciós kódot. A regisztráció során felkérést kapsz a számla pénznemének és a nyelv kiválasztására. Itt találsz egy mezőt a promóciós kód számára. Írd be a STARTXTB kódot és folytasd a regisztrációt. Lépés 5. Fejezd be a regisztrációt. Erősítsd meg az e-mail címedet az XTB által küldött linken keresztül. Töltsd fel a szükséges személyazonosító okmányokat az identitásod igazolásához. Mit kínál az XTB? Az XTB több mint 5000 piaci instrumentumhoz biztosít hozzáférést. Alacsony spreadekkel. Kereskedhetsz forex-el, indexekkel, árucikkekkel, részvényekkel, kriptovalutákkal és LTF-ekkel. Az XTB saját kereskedési platformot kínál, X-Station 5 néven, asztali gépre és mobilra egyaránt. Gratulálok! Sikeresen regisztráltál egy számlát az XTB-nél a STARTXTB promóciós kód segítségével. A számla ellenőrzése után biztonságosan befizethetsz pénzt és elkezdheted a kereskedést. Köszönöm a figyelmedet, és sok sikert a kereskedéshez!